Na, visszatértünk, és itt most folytatjuk ezt a 27. részt, azt hiszem. És itt szerintem ez egy csapda. Vagy én nem tudom, mert ez fura, ezt át kéne ugornom szerintem, hogy oda bejussak egy ládba, mert azt mondta a csávó nekünk, hogy ez a, akit üldözünk, ez ilyen csapdákat szokott lerakni, és mondtam. Hardly worth my time. Ez az. Poti. És ez nem kell. Ja, de ezt is elvisszük azért, hogy azért legyen itt nálam valami jó dolog. Mondjuk ez a két kar is jó dolog, de azeken kívül. Jaj, ne. És itt ja, ráléptem erre a vigyóra, jó van, mindegy. We're on the right track. She's been through here as well. Na, és megint drótok. Gondoltam. Hardly a challenge. Így is egy pillanat. Így, menjünk tovább szépen. Addig, amíg el nem érünk a célhoz, ahhoz a csajhoz, akit meg kéne öljünk, de majd szerint rá fogunk jönni, hogy az éppen velünk van, és ez a fickó itt éppen átver minket. Jaj, White Lord, nem már. Disarmolva vagyok. Ó, a picsába, items, weapons. Ugye nem ment el a fegyóm. Nem ment el. De a másik az elment. Ja, ez a másik skirmish izé az elment. Na, a francba. Akkor sajnos be kell rakom ezt a daggert. Úristen, és még lassítva is vagyok. Na de és akkor most mágiába, a Shoutsnál ezt berakjuk. Van egy chest, ebben mi van? És most hova esett a csávó? Ide. Great Sword, az nem kell nekem. Ja, de várjuk, ez lehet, hogy egykezes. Tudom, mindjárt megnézzük. Ja, de biztos, hogy nem egykezes. Ja, nem egykezes. Most ezt megtanuljuk azt a disarmolást, tehát hogy lefegyverezzük az ellenséget, amit ez is csinált velem itt. Csak nem tudom, hogy vissza tudom-e kapni ezt a kart, mert az jó kard volt. Mert itt lent én nem találom, és itt van egy könyv. De pedig valahol itt vitte le a fegyómat. Itt van, megvan. Items, weapons, visszaszereljük. Így, faszal, visszakaptuk a fegyót. Na most mehetünk tovább. Valamerre. Erre. Na go! És itt egy medvecsapda. És máshol nincs. Meg itt is. Na beszéljél, csávó, nyisd ki nekünk ezt az ajtót. Ah, it's one of the infamous Nordic puzzle doors. How quaint. Without the matching claw, they're normally impossible to open. Since I'm certain Carlisle already did away with it, we're on our own. Fortunately, these doors have a weakness, if you know
how to exploit it. Quite simple, really. Carlisle is close, I'm certain of it. Now let's get moving. Na, és ide bemegyünk. És meglőttek minket, csak nem tudjuk, hogy honnan. És most zajlik le ez a filmbe illő beszélgetés, amit ezek itt megcsinálnak, hogy te voltál a hibás, nem te, én voltam meg, hát ilyenek. Do you honestly think your arrow will reach me before my blade finds your heart? Give me a reason to try. You're a clever girl, Carlisle. Buying Golden Glow Estate and funding Honningbrew Meadery was inspired. To ensure an enemy's defeat, you must first undermine his allies. It was the first lesson Gallus taught us. You always were a quick study. Not quick enough, otherwise Gallus would still be alive. Gallus had his wealth and he had you. All he had to do was look the other way. Did you forget the oath we took as Nightingales? Did you expect him to simply ignore your methods? Enough of this mindless banter. Come, Carlisle. It's time for you and Gallus to become reunited. I'm no fool, Mercer. Crossing blades with you would be a death sentence. But I can promise the next time we meet, it will be your undoing. Na, most elmenekült ez a Carlisle, vagy mi a neve. És te meg mit csinálsz How itt? interesting. It appears Gallus's history has repeated itself. Carlisle has provided me the means to be rid of you, and this ancient tomb becomes your final resting place. Na már, azt akarja, hogy You ez know legyen what a végső intrigues me the nyughelye. most? The fact that this was all possible because of you. Because of you. Farewell. Azt hiszem ezt I'll be énekelte certain to Murianikő give is, Brynjolf lol. your regards. Na most a disznóvágáson. Mondtam. Easy. Easy. Don't get up so quickly. How are you feeling? No, I saved your life. My arrow was tipped with a unique paralytic poison. It slowed your heart and kept you from bleeding out. Had I intended to kill you, we wouldn't be having this conversation. My original intention was to use that arrow on Mercer, but I never had a clear shot. I made a split-second decision to get you out of the way, and it prevented your death. More than you'll ever realize. The poison on that arrow took me a year to perfect. I only had enough for a single shot. All I had hoped was to capture Mercer alive. Mercer must be brought before the Guild to answer for what he's done. He needs to pay for Gallus's murder. My purpose in using Snowvale Sanctum to ambush Mercer wasn't simply for irony's sake. Before both of you arrived, I recovered a journal from Gallus's remains. I suspect the information we need is written inside. I wish I knew. The journal is written in some sort of language I've never seen before. Enther. Gallus's friend at the College of Winterhold. Of course. It's the only outsider Gallus trusted with the knowledge of his Nightingale identity. There were 3 of us. Myself, Gallus, and Mercer. We were an anonymous splinter of the Thieves' Guild in Riften. Perhaps I'll tell you more about it later. Right now, you need to head for Winterhold with the journal and get the translation. Here, take these as well. They may prove useful for your journey. Na mit kaptam? Micsoda? Valami potit, meg ilyeneket. Remember, De mindjárt megnézzük. speak only.
to add. Items, és azt hiszem weapont is kaptam. Azt nem kaptam, az mindegy. Na mindegy, go. Na húzzuk itt tovább az időt. Először is, hogy hova kell nekem minden menjek. Oda föl. Winterholdba. Oda van egy jobb ötletem nekem, először is elmegyek. Ide White Run Slabs, vagy Stables, hogy hova. És aztán indulunk oda föl. Vagyis hát oda megyünk föl. Mert ott van egy szekér, elvileg itt. Ami elvileg oda föl tud vinni. Winterhold, hol van? Ide. Climb and back and we'll be off. You ever met one of them cats? Khajiit, I think they call themselves. I hear there's... Na és itt vagyunk, tehát nem is kellett gyalogolni. Mert az ugye egy ilyen főbb város, olyan mint White Run, és akkor hát de van szekér, hogy úgy mondjam. Yes, Carlia. Then she's finally found it. Do you have Gallus's journal? A problem? Let me see it. Ah, this is just like Gallus. A dear friend, but always too clever for his own good. He's written all of the text in the Falmer language. No. However, I know someone who might. The court wizard of Markarth, Calselmo, may have the materials you need to get this journal translated. Word of warning, Calselmo is a fierce guardian of his research. Getting the information won't be easy. Hol van ez a Calselmo, vagy milyen neve? Ezt most ezzel kéne beszéljek, hogy valahogy lefordítani ezt a szöveget. Na Jézus, uramisten, és oda most én hogy megyek el? Markat. Lehet oda is tudok izélni, travellezni, de nem tudom. Nincs itt valahol egy kocsi. Akkor elvileg én oda is tudok izélni. Innen a Slabelsből, de ez még korán se biztos. Markatba kéne menjek. Tudsz valamit ajánlani? Markatba. Where do you want to go? Markat, ez az oda is el tud vinni, és még olcsóbban. Nagyon fassa. Ever been to Markarth? Some say it was built by the dwarves. I don't believe a word of it though. De mondjuk ennek annyi hátránya van, hogy amikor ugye, ha rendesen mennék, akkor ott felfedeznék körülötte dolgokat. De hát most ez van. Bit of jewelry for your journey home? Oh, this pendant would look lovely on my Hey! We are the rightful rulers of I die for my By the people. divines, the Forsworn are... Na ez most meg akarta ölni valakit, én meg segítettem neki. De Jézusom, hogy lehet egy ilyen városba lakni, vagy ilyen várba, úristen, össze-vissza vannak dobálva a kövek. Egy leomlott falak, uramisten, ez nagyon gáz, na mindegy. What are you hiding, priest? I'm not hiding anything. It's closed for a reason. Typical Imperial lies. Na és én nekem most itt hova a francba kéne, hogy menjek?
Ja, arra. Itt is egy The kutya. Dominion is here, and we're watching you. Stupid dog. Oda kéne menjek, ott a nyíl, de nem Don't látom. mind Nem the tudom, dogs, merre they're kell oda anxious menni. when they haven't had dinner. Talán arra. Ja, hoppá, nem lockpickezünk, mert itt még a végén rám fognak haragudni, hogy én itt miért lockpickezek. What are you doing here? The excavation site is closed. I don't need any more workers or guards. I told you I'm not hiring any more guards. Why do you people always bother me when I'm trying to finish my research? You idiot! Do you even know who I am? The most recognized scholar on the Dwemer in all of Tamriel. And you people keep bothering me. I'm sorry, I got too excited. I'm in the middle of some very stressful work, and I shouldn't have yelled. How can I help you? Then you were well informed. I am at this very moment on the cusp of completing my magnum opus on the subject. I'm calling it Calselmo's Guide to the Falmer Tongue. It will revolutionize the way we understand those ancient beings. Preposterous! That research represents years of personal toil in some of the most dangerous Dwemer ruins in Skyrim. You must be mad to think I'd allow anyone to see it before it's completed. I'm not certain how many scholars you're accustomed to dealing with, but I can assure you that personal wealth is our lowest priority. While I appreciate the sentiment, I still have to decline. Being an admirer, I'm sure you can appreciate the need to keep my research a secret. Do you realize that at a snap of my fingers, I can bring the entire Markarth City Guard to my defense? You best rethink this course of action, or you may find yourself on the executioner's block. Very well. Perhaps when my research is complete, I'll feel more comfortable discussing my findings with you. This better be important. Na, megvan a kulcs, ez az. Most nem kell ezt az izét. Itt hallgassam, hogy még nem fejezte be, meg mit tudom én. Jó lesz ez nekünk. Ti meg nehogy hozzám szóljatok, mert baj lesz. Meg te se. Halt! The Dwemer Museum isn't open to anyone without the court wizard's permission. Because Calselmo doesn't want anyone to go in. He runs the museum. He makes the rules. You have a problem with that? Go talk to him. You'll find him in front of the ruins during the day, just down the tunnel. You're here to see the Jarl. No sudden moves. Most beszélnem kéne vele elvileg. Majd ha betörök, akkor az ugye az lesz, hogy az őrök rám támadnak. Tehát inkább beszélek vele még egyszer. The artifacts I've discovered in Nishuans. Correct. It's a private place where I can catalog my research. Occasionally the Jarl will come in and have questions, but that's thankfully rare. I'll let you in if you agree to something for me. There's a giant spider in Nishuan Zell. My workers call her Nimi, the poisoned one.
If you deal with Nimhi, I'll let you into both the excavation site and my Dwemer museum. What do you say? Enthusiasm. Good. Here's the key to the dig site. Na most valakit, vagy valamit meg kéne, hogy öljek, azt hiszem. Oh, goodbye. Mit kell csinálják? Nem, de itt most szerintem véges lesz akkor ennek a résznek, most gyorsan.